49. ének Bíz a nap csak nem sütött, kedves hold se jött, Vejnő honnak házaira, Kalevala tisztásira. Hideg csapkod csemetékre, idegen a nyájnak élte, Égi szárnyosnak szokatlan, embernek unalmas ottan, Ahol napfény nem ragyoghat, s nem látni a kedves holdat. Hal ösmeri odva öblét, sas az égi szárnyas röptét, szél naszádok napi útját, emberfiak sose tudják. Mikor van a nap eleje, érkezik az éj ideje, párás föld szeletnek orrán, enyhe félszigetnek ormán. Vég tanácskoznak ott az ifjak, korosak is gondolkoznak, holt híján velük milészen, nap híján a nép hogy éljen, és iralmas honhatárán, pohjolai puszta hátán. Tanácskoznak ott a lányok, szépecskék szerint találnak, kovács műhelyt fölkeresik. Szóval mondják ilyeténnel. Föl kovács a fal mellékről, vasverő a góc mögéből, holdat újat kalapálni, új napkerekét csinálni. Rossz, ha ül homája holdon, nap, ha nem süt, értünk zordon. Kovács kél a fal mellékről, vasverő a góc mögéből, holdat újat kalapálni, új napkerekét csinálni. Holdat színaranyból készít, napot új ezüstből épít. Jött az öreg vejneműnen, megállott az ajtószádán, szóval mondja fölfeleli. Aj, vasverő, édes mit kalapálsz, versz itt, mit kopogsz napestig? A vasverő Ilmarinen szóval mondja fölfeleli. Holdat alkotok aranyost, ezüstből napot faragok, oda fel az égölébe, hat tarka tetős fölébe. Ott az öreg vejnemőjnen maga szóval ígyen szólal. Hely, vasverő Ilmarinen, munkád most mi értéktelen, nem fog sütni aranyholdad, ezüst nap sose rogyoghat. Kovács képezgeti holdját, kalapál kerek napocskát, emelgeti nagy tüzesen, viszi őket szép ügyesen szömörke csúcsára holdját, napját nagy fenyő fölébe. Hull vivőjük velitéke, izzad a hozónak képe, a derekas dolgot téve az erős emelgetésbe. Így a holdat felemeli, a napocskát elhelyezi, holdat a szömörke csúcsra, napot a jegenye dúcra. De csak nem világít holdja, bizony nem süt a napocska. Ott az öreg vejnemőjnen maga szóval, ígyen szólal. Ideje, hogy örvöt vessünk, férfi jellel kérdezgessünk, hova tűnt a nap, mi tőlünk, merre szűnt a hold előlünk. Maga öreg vejnemőjnen, főfő -fő táltos mindétiglen, égerből szilánkot szelle, szabatos sziácsot szerze, fog az örv elindításhoz, örvöt újjával irányoz, mondja szóval ilyeténnel, beszél íme í beszéddel. Alkotunk, te légy tanácsom, a valódi választ várom. Szólj szer, alkotunk szerezte, mondj igazat Isten örve, hova tűnt a nap mi tőlünk, merre szűnt a hold előlünk, hogy ím élünk í időket, nem látjuk az égen őket. Mondd el őrva dolgot rendben, bár a kérdőkedve ellen, hoz ide igaz híreket, indítsd a szabott szekeret. Ha örvünk hazuggálészen, megalázzuk értékében, az örvöt a tűzre vetjük, férfielt fölégettetjük. Hoz az örv igaz híreket, a férfiel visszafelel. Mondja, hogy a nap jutott volt, hogy oda a szép hold éjszakhoni kőhalomra, rejti gyomra komoly öreg vejneműnen erre szóval ígyen szólal. Ha én most elmég pokjolába, északi fiai nyomába, fel fog holdunk fénye tűnni, ékes napunk fel fog sütni. Avval indul megy a vába, pusztaságos pokjolába. Út az egy nap, másnap újra, hát ím harmad napra jutva, pokja portája felötlik, köves domb feléje Eléb hújjantva kiállt a pokjol a folyóján által. Hozzatok hamar hajócskát, hadrusszanok a folyón át. Hogy hújája nem hallatszott, s hajót senki nem szalasztott, összegyűjtím egy halomfát, szömörkének száraz lombját, mart mellékén tüzet gerjeszt, füstvelleget sűrűn terjeszt, tüze nagy felszáll az égbe, vastag füst a levegőbe. Lóhi éjszakú urasszonya éppen ablakához érve néz a vízszoros hegyére, szóval mondja fölfeleli. Mit égetnek ott a mágián? A sziget a szádján. Hadi mágiának kicsinlem, gyalom nyújtatnak öreglem. Maga pohjolai magzat utszú udvarra kiugrat, körülnézni, megfigyelni, tüzetesen szemrevenni, túlnan a folyó mögében délceg ember van menőben komoly öreg Vejneműnen már hujázik másodízben. Hozd a sajkát, északi fia, Vejneműnen várt a sajkát. Így vág vissza északi fia, maga mondja, válaszolja. Nincs itt sajka nékettet tetsző, jössz, ha újad lesz evedző, kezet körme, kormánylapát, pohjolai nagy vizen át. Ott az öreg vejneműnen tanakodik, tépelődik. Sose volt az férfi eddig, ki útjából visszaverdik. Mint csukahal megy a tóba, mint szemling a sík folyóba, átúzik az öblön egyben, szorosokon szágult septen, lába lép a másik mostan, pohjolai partra dobban. Északi fia mind azt mondja, Ráli a rongyos banda. Jár csak Északudvarára! Megyen Északudvarára! Északi fia mind úszítja, rálival a rongyos banda. Lépj a pokjolai Megy a pokjolai lábbal a bűrűt tapodja, kézzel a kilincset fogja, avval a szobába robban, a tető alá betoppan. Ott a férfiak mézet isznak, édes ízet kortyolgatnak, mind a férfi kardövesten, hősök harci fegyverzetben, vejnemőjnen fejellen, szuvantói végvesztére. Kérdik ott az érkezőtől, szólnak szóval ilyeténnel. Mi a hitvány hősnek híre? Úszott úrnak újdonsága? Komoly öreg Vejnemőjnen szóval mondja fölfeleli. Hold felől van hír, különös, nap felől csoda, örökös. Hova tűnt a nap, mit ölünk? Merre szűnt a hold előlünk? mind azt mondja, visszavág a rongyos banda. Tőletek a nap oda tűnt, nap oda tűnt, hold oda szűnt, rót elejű szírt ölébe, vaksziklának röjtökébe. Kerítetlen ki se kerül, mentetlen ki nem menekül. Ott az öreg vejne maga szóval fölfeleli. Hogy a kőből holt ki nem kél, sziklából a nap ki nem száll, keljünk hát birokra kézzel, szabdalkozzunk szabja éllel. Kardot ránt, vasát kivonja, hüvelyből hevesét húzza, kinek holsít pengevasán, nap tündököl markolatán, ló áldogál hátamentén, cica nyávok szögjetáján. Ott a szabját összemérik, ott a kardot megkísértik, hát kicsinség, hosszabb fajta öreg vejneműnet kardja, egyetlen egy árpa szemmel, szálasabb egy szalma ízzel. Most az udvarra kimennek, a térségre, Mel a Melnek. Ott az öreg vág egy verset, vas a villan, vágja egyszer, vágja ismét, aprítja, mint réparendjét, metéri, mint lenmaktokját, észak ifjai kobakját. Avval öreg megy a holdnak látására, napnak elbocsátására, rót elejű szírt öléből, acélhegynek belsejéből, vassziklának rejtekéből. Lép az úton egy darabot, valamelyest vallakhatott, bukkan ím egy zöld szigetre. Szigeten egy nyírfa, büszke, nyírfa alján bérc iromba, bérc alatt pedig lesz szikla, szemben ajtó kilenc számra, százával az ajtók zárva. Kap a kőben karcolatot, bűvös bájosi jelt a bércen. Húzza kardját hüvejéből, vág varázsbetűt a bércbe, tüzes élű fegyverével, szikra szóró szabjájával. A kő két fele szakadott, szikla háromba hasadott. Komoly öreg Vejnemőjnen a kőrésben ézlegitten. Ott kígyók sörönlegelnek, csúszók árpalét vedelnek, rót kőszikla rejtekiben, májszínűnek üregiben. Szólt az öreg Vejnemőjnen, maga mondja fölfeleli. Hát szegény nőink otthon Azért sörlenek folyton, hogy a sört kígyók legelik, árpalét csúszók vedelik, szeldeli a kígyó fejeket. A csúszók nyakát nyiszálja, szól a szóval ilyeténnel, ím beszéle íj beszéddel. Soha többet életünkben mai naptól mindvégiglen ne így sörünkből kígyó, malátánkból csúszó itt az öreg Vejneműnen főtáltos örökétig lenn. Kézzel ajtókat nyitogat, szó erővel sarkaikat. Nem nyílik az ajtó kézzel. Sarka nem gondol igékkel. Ott az öreg Vejneműnen maga szóval ígyen szólal. Asszony a férfi fegyvertelen, bárt híján bíz embertelen. Hazafelé indul egybe, feje lesütve, rossz a kedve, hogy a holdat mégse hozza, Napot nem vihette vissza. Szólt a léha lemminkejnen. Haj, te öreg vejnemőjnen! Miért nem vittél véled engem? Réülőnek egyetemben. Lakat mind lepottyant volna. Hátsó zár lepattant volna. A hold már ragyogna régen. A nap fensütne az égen. Komoly öreg vejnemőjnen maga szóval ígyen szólal. Nem tört le a zár igétől, lakat nem lazú regétől, sem marékkal, megfogástól, kézzel, közbekapkodástól. Megy Kovács a műhelyébe, szóval mondja fölfeleli. Óvasverő Ilmarinen, kalapály kampót három ággal, csinálj csákányt egy tucatnyit, kulcsot jókora nyalábbal, holdat kő közül kihoznom, napot szívből szabadítnom. A vasverő Ilmarinen, főkavács örökétiglen, kalapál a kérő kedvén, csákányt egy tucatnyit vervén, kulcsot jókora nyalábbal, dárdát is derék nem öreget nem is aprót, kalapál kerek közepest. Lóhi éjszak úrasszonya, pokja gyérfogú banyája, szeres szárnyat, tollat rája, fel is röppen, könnyűdösen, keringőzik háza körül, azután Amodáb kerül, Észak-tengerén is végig, Ilmár Kovács műhelyéig. Ablakát Kovács kinyitja, talán szél jön, az gyanítja. Nem volt bizasz szélfúvalta, szürke szárnyú héja volt a. Ilmarinen vasverdeső szóval mondja fölfeleli. Mit vagy itt, óvat kereső, ablakom alatt megülő? Megered a éjjel nyelve, szól a sólyom fölfelelve. Ó, vasverő Ilmarinen, főkovács örökét iglen. hisz tudósnak te igen nagy, vasverőnek oly jeles vagy, szólt vasverő Ilmarinen, maga mondja, fölfeleli. Nem valami csoda dolog, ha kovácsnak gondos vagyok, hisz a menny kovácsa voltam, ég födelit én ormoltam. Megered a héja nyelve, szól a sólyom fölfelelve. Mit készít a vasverdeső, a kovács kinek kalapál? a vasverő Ilmarinen szóval megfelel imígyen. Bizén nyakláncot csinálok éjszakoni vénbanyának, ebbel kötjük majd a vént le Hóri Horgas hegytövébe. Lóhi, éjszak úrasszonya, pohja gyérfogú banyája, érzi, végveszélye várja, inségnap szakad le rája, felrepül hát egyszeribe, pohjolába ér izibe. Holdat a kőből kiereszti, napot bérc mögül kimenti, maga változik egyébbé, átbukdácsol, gelicévé, libben-lebben által röppen Ilmár Kovács műhelyéhez, ajtajára, mint madárka, gilice a küszöbre szálla. A vasverő Ilmarinen szóval mondja fölfeleli. Hogy repülsz, madár, imide? Jössz küszöbömre, gilice! Válaszolod az ajtón, küszöbön a gili felszól. Azt keresem, küszöbödön, hírrel, jóval, kedvesködöm, kikelt már a hold a kőből, a nap feljött, szírt mögéből. A vasverő Ilmarinen maga megszemlélni megyen, áll a műhely ajtajába, néz merőn a mennyboltjára, nézi, hát a holt homálylik, látja, láma napvilágít. Megyen vejnem önen elé, szóval mondja fölfelelé. Hé, hey, te öreg vejnem őnen, mindétiglen. Jár a holdat észrevenni, napvilágot nézegetni. Helyükön vannak már az égin. Szállásukon ím a régin. Komoly öreg az udvaron termett egyben, fejét nagy hamar felütve a mennyboltjára tekinte. Hát a hold felkélt, a nap megtért. Megint megtalálta mennyét. Itt az öreg vejnem maga szólni kezdte fönnen, Mondja szóval ilyeténnel, beszél íme íbeszéddel. Üdvözlé, hold, hogy fény lesz. Orcád megmutatod, ékes. Dicső nap, hogy felderültél, világunk az égre ültél. Kedves hold, kikeltél kőből, szép napunk a szírt mögéből. Mint aranykakuk kikeltél, mint ezüst gili helyedre a hajdanira, régi pályád útjaira. Kej föl ismét reggelenként, Mai naptól fogva mindig, Köszönts békességgel bennünk, Vezesd a vadat elejbünk, Zsákmányt ujjaink ügyébe, Áldást horgaink hegyére. Jári utadon épségesen, Pályádon állt szépségesen, Ívedet gyönyörűn fust be, Estve az örömbe juss be.